Horváth Péter vagyok. És a mai napon itt a Fürdőfesztiválon ismét a tavalyhoz hasonlóan aqua zumba gyakorlatokat tartottál a közönségnek. Most megkérdezném tőled azt, hogy készítettünk bejátszást, van itt a fürdőben aqua fitness. Miben különbözik az aqua zumba az aqua fitness-től? Az aqua zumba az aqua zumba fitnessből fejlődött ki, úgymond. Ugye a zumba fitnessnek az a lényege a fitness-szel ellentétben, hogy bulisabb, táncosabb. A latin-amerikai táncok alapjait használjuk. Az aqua zumbába pedig a zenéket használjuk, és próbálunk hasonló mozdulatokat megoldani ugye a vízben is, de a víz ellenállását kihasználva. Ugye ez nagyon fontos dolog, hogy sokan azt mondják, hogy vízben talán könnyebb edzeni, mert az emberek a testsúlyát, meg az ízületeit nem tereli annyira a felhajtó miatt, viszont ha mozog benne az ember, akkor meg az ellenállás nagyobb. Ez így van. Ez az előnye az aqua zumbának, hogy az ízületeket kíméli, viszont a víz hőmérséklete miatt egyenletes testhőmérsékletet biztosít, ezért nem annyira érezzük fárasztónak, viszont én szerintem sokkal keményebb határozottan. És a legjobb megfogalmazás az, hogy sok vendégem mondta már, hogy nem hitték el, hogy lehet vízben izzadni. Jó, amikor itt a fürdőben tartasz ilyen rögtönzött órát, akkor ugye olyanok próbálják ki, akik nem gyakorlottak, nem járnak edzésre. Ők mennyire tudják fölvenni a ritmust, mennyire bonyolultak ezek a mozdulatok? Pont ez a lényege, hogy ne legyen bonyolult, hogy bárki be tudjon kapcsolódni, úgymond bármikor. Itt a fürdőben, hála Istenem, ugye tavalyhoz képest tavaly nagy volt a sikere, és ezért próbálkozunk idén is, ma is és holnap is. Hát reméljük, hogy nagy sikere lesz, én bízom benne. Itt közben említetted, hogy van már Makón zumba fitness, ugye nem vízben, hanem szárazon. Ide kik járnak, mennyire sikeres, mióta mennek az edzések? Körülbelül szeptember-október óta csináljuk az edzéseket, eddig heti egy alkalommal volt csak. A korosztály elég vegyes, tehát azt tudom mondani, hogy szerintem a 13-4 éves kortól egészen a 60 éves korig megtalálhatóak. És nemek arányában a fiúkat mindig nehezebb rávenni az ilyen táncos edzés módokra talán? Hát a fiúk persze ugyanúgy, ahogy a társas táncokra, sokkal nehezebb őket rávenni, viszont kardioedzésről van szó, tehát ez mindenkinek jót tesz. Mennyi ideig tart egy ilyen edzés? 60 perc, 90? 45 és 60 perc között.